Pazarálmok porhüvelye. Virágzó idők. Egy kicsi aranydísz hat szirommal, mely soha el nem hervadhat. A halandó dicsőség múlandóságát jelképezi. Álmában egy fantomot látott, mely a holdfény alatt táncolt a zenére. Épp úgy, mint a fiatalember a távoli múltban, ki hasonlatos volt egy üres papírlaphoz, s mint egy tiszta, mégis törékeny személy, felemelkedik, amint a harag és szenvedés eloszlik. A vándor nem tudta, hogy lenne bármiféle képessége az álmodásra. Úgy gondolta, ez csak is a kutató újabb kis trükkje, vagy tán a régmúlt szív szemernyi ellenállása lehetett. Ekkor megszerezted a szívet, melyről mindig is álmodtál, de az nem volt több hazugságok és megvezetés egyszerű kellékénél. Most végre megkapod, mi hozzád tartozik, és ez a hamis, épített test legalább törekedhet arra, hogy hatalma legyen a világ fölött. S mégis ez nem több a dicsőség múlandó álmánál, és mindez egy napon el fog sodródni a szenvedő föld sóhajai közt. Ő volt a múltból, ki ezt mondta? Vagy tán ő a jövőből? A csavargó ezzel mit sem törődött, hiszen mikor felébredt, nem ő, hanem a mennyei jövő foszlott szerte. A fényűzés tolla. Egy tollalakú jelkép, mely a magányos csarnokból került elő. Alkotójának könyörülete arra vezette, hogy abban a kúriában maradjon egy bizonyos, szendergő alakkal együtt. A hosszasan vándorló különc többé nem gondol erre. Azonban mikor lehunja a szemét, még mindig látja Tataraszon a holdfényes éjszakáit és a lángoló kohó tüzét. A kedves, fiatal követ azt mondta: ez az aranydísz a mindenható sógonatta személyazonosító, azonban ahogy járod a világot, kérlek, tartsd ezt észben. Sose fedd fel a kiléted másoknak. A becsületes ellenőr így szólt: meg lehet, hogy ez az aranydísz a mindenható sógonatta személyazonosító, azonban te sem ember, sem szerkezet nem vagy. Ezáltal pedig csak ezen stílusban foglalkozhatok veled. Ne neheztelj rám ezért. A vándor, kit tegnap a porban hagytak, többé nem gondol erre. Azonban mikor eltakarja a fülét, még mindig hallja a vadszeleket, melyek abban az évben üvöltöttek. Egy várakozó szempár így szól: ez az aranydísz a mindenható sógonatta személyazonosító, biztosan képes embereket menteni. Az intelligens, bájos papnő így szólt: ez az aranydísz a mindenható sógonatta személyazonosító, és nem fog magadra hagyni. Részemről pedig igyekszem azonnal segítséget küldeni. De végül az aranynyílt tollat belepte a por, s minden történet a karmikus lángokban égett, míg végül semmi sem maradt. Az életdala. Ami Inazumát illeti, ez valami tengeren túli kis tárgy. A szerkezet szívét eltávolították, és a mutatói többé nem járnak. Eredetileg arra született, hogy egy szív porhüvelye legyen. Azonban álmában könnyeket hullajtott. Alkotója ezt ekképp értelmezte: emberként vagy eszközként nézve is túlságosan törékeny. Az alkotója mégsem pusztította el, és így hagyta tovább szenderegni. Későbbi munkáiban olyan modelleket tervezett, melyek képesek eltárolni egy szívet az elavulásig. Nem sokkal később a legnemesebb és legtekintélyesebb bizonyíték a világon otthontalanná vált, s így a Jugóhegy nagy szentélyébe küldték. Később a gyönyörű bábú felébredt, s megkezdte vándorlását. Számtalan szívet megfigyelt. Jókat, becsületeseket, erőseket, gyengédeket. A bábú maga szintén vágyott egy szívre.
Később a bájos bábú végre megszerezte azt a bizonyos szívet. Végtére is ez volt a létezése értelme, az ok, amiért egyáltalán létezett. S mégis, ez nem az volt, amire a bábú igazán vágyott, mivel semmiféle áldást nem tartalmazott. Helyette egy önzőségtől, álszentségtől, alattomosságtól és átoktól túlcsorduló áldozat volt. Mindez egy nyájas burokba csomagolva. A jó és gonosz volt az érző életdala, haszontalan és disszonáns. De ha kirántotta volna ezt szívet, többé semmit sem érezne egyáltalán. Az ébredés kulacsa. Egy ivópalack, mely aranyporral és fekete festékkel díszített. Az eredeti színe mára felismerhetetlen, de úgy fest, hogy főként előadás kellékeként használták. Amenoma, Futsu, Isshin, Hyakume, Senju. Ekkoron ezek voltak a Raidengokaden 5 ága. Azonban ma már csak az Anemona tartja fent az örökösödési vonalát, míg az Isshin vonalról csak éppen hogy elmondható, hogy van létező leszármazottja. Az emberek szemében ez mindössze az idő vasfogának eredménye. Soha egyszer sem gyanították, hogy efféle hirtelen kegyvesztés mögött valamiféle titkos rejtély húzódik meg. A vándor sosem ismerné ezt be. Sosem ismerné be, hogy egykoron ő tette ezt a kovács elleni bosszújaként. Ahogy azt sem vallaná be, hogy félúton elhagyta cselszövéseit, mert hirtelen értelmüket vesztették. Mindössze annyit mondana, egy bizonyos kutatótól tanult hangnemben. Ez mind csak egy kis kísérletezés volt az emberi természet terepén. Inazuma tradicionális színházában van egy bizonyos karakter, kit úgy hívnak Kunikuzushi. Az ilyesfajta karakterek gyakran cselszövők, nemzetek bitorlói. Vándorlásai végén ezt a nevet választotta saját akaratából. És a névre, mit egykor használt, nos, többé nem emlékszik rá. Inazuma tradicionális színházának normatívája, hogy egyesítsék a színdarab 3 felvonásának nevét, hogy ezáltal alkossák meg a színdarab címét. Például Sumirezome, Sangetsu és Kogetsukan összeköttetik, így kialakítva a Sumirezome Sangetsu Kogetsukan című színdarabot. Talán egyszer elérkezik a nap, mikor a test kalandjai, tapasztalatai, halandók közt továbbadandó mesékké lesznek. Távoli emlékek, melyek lefolynak a lévonalakon. De ma még egyelőre a 3. felvonása folyamatban van. Vázas kalap. Egy kalap, mely egykor naptól és esőtől védelmezett egy vándort. Végül pedig egy kényelmes eszközzé vált, amivel arcokat lehet eltakarni, kifejezéseket pedig elrejteni. Merre tartasz, vándor? A kószáló ifjút megállította egy gyermek kiáltása. Egy tataraszunai mesterember gyermeke volt, bár betegeskedett, a szemei még mindig tiszták voltak. Az ifjú azt mondta, Inazuma városba tart. De nagyon esik most! Azt mondják, hogy akik elmentek, sosem tértek vissza. Az ifjú kinyitotta, majd becsukta a száját néhány alkalommal. De végül csak egy kis mosolyt tudott adni a gyermeknek. Legközelebb, mikor ismét betette a lábát arra a szigetre, a gyermek sehol sem volt található. Merre tartasz, Inazumai? Ez a hajó nem neked van! A vándorló fiatalembert egy hajós akasztotta meg a kikötőben. Azonban mielőtt az ifjú kivonhatta volna kardját, egy férfi a társaságában megállította. A férfi azt mondta a tengerésznek, hogy a külföldi vele van. Ó, szóval az ön vendége, uram! Elnézését kérem a vádaskodásomért! A férfi adott egy kabátot az ifjúnak, hogy távol tartsa a hideget, de az ifjú megrázta a fejét. Nem volt szüksége fél a dolgokra, csak azt kívánta tudni, miféle érdekes dolgokat találhat e hosszú kalandon. Hírhozó lordom, merre tart?
Az ifjú, ki a fecsegő embereket utálta a legjobban, visszakézből felpofozta az alárendeltjét. Azonban szerette nézni a rémület és tehetetlenség kifejezéseit átsuhanni az emberi arcokon. És talán pontosan eme bártyú alárendelt kifejező képessége volt az oka annak, hogy a közelében tartotta. Elárulta a hitvány megfunyászkodó alaknak, hogy kelet felé mennek Mondstadtba. Értettem, azonnal előkerítem a testőreit! Természetesen nem volt szükség a testőrökre, azonban túl lusta volt ahhoz, hogy kreténekre fecsérelje a szavait. Felvéve vándorkalpagját, megindult kelet felé egyedül. Gyermek, merre tartasz? Hazatérvén az ifjút egy idős nő állította meg az út mentén. Azt felelte nyugat felé. Szóval Yoshiori szigetre? Mi dolgod van ott? Tanástalanul kérdezte, mindössze annyit tudva, hogy az utóbbi időben nem túl békés ott a helyzet. Az ifjú feszült mosollyal arcán megköszönte az idős hölgy aggodalmát, és azt mondta, útban van egy kijelölt találkozóra. Ahogy a hajó végül megközelítette a partot, egy külföldi viseletbe öltözött nő lett látható a parton állva. Egy apró kristálygömböt dobott az ifjúnak a távolból. Könnyedén elkapva felemelte a haldokló vérben ázó nap felé.